Survivor, a könyvtár. Hölgyeim és uraim, a nagy kaland a végéhez közeledik. 10 órával ezelőtt 10 ember bejött ebbe a könyvtárba. Nyitvatartási időn kívül. Azért, hogy emberfeletti erőpróbának vessék alá magukat. A túlélés volt a cél. Kaptak egy esélyt az élettől, hiszen aki a legtovább húzza, vagyis aki 10 óra elteltével utolsóként bennmarad a könyvtárban, elnyeri a fődíjat, ami nem más, mint egy metálezüst mobiltelefon, egy légpumpás sportcipő, és egy hétvége abban az öltözőben, ahol Robbie Williams készülődött koncertjére. Survivor, a könyvtár. A bátor versenyzők nem voltak könnyű helyzetben, hiszen a könyvtárban állandóan füllett és száraz a levegő, és idegörlő a csönd. Körülöttük csak az irdatlan betűtenger. Állandó rettegésben teltek óráik a félelmetesen meredező könyvespolcok között, de ők kitartottak, dacolva veszéllyel, hogy bármikor megszülethet egy gondolat. Egy. És nem ehettek semmi más, csak ami a büfében kapható. Sós mandulát és sajtos roládot. Igen, ez a könyvtár! Egy hely, ahol nincs fradisör, nincs super size popcorn és nincs Mónika show. Amikor idejöttek, még élt bennük a remény, mára azonban csak ketten maradtak. De kik is ők? Babi Pipsó alkalmazott. Babi vagyok, 22 éves. 5 éve gyakorlom az orális szexet. Szeretem a kihívásokat. Van egy öcsém is, de ő most nem érdekes. Sunya vállalkozó. Hi! Sunya vagyok, már 28. Egyelőre még bírom, nagyon hiányzik a kutyám marcang, meg a bangi jumpingolás. Survivor, a könyvtár. Mielőtt elkezdődne a döntő, idézzünk fel néhány pillanatot a legutóbbi fordulóból. Meg sem fordult a fejemben, hogy feladjam. Sőt, tulajdonképpen semmi sem fordult meg a fejemben. Úgy érzem, Karesz nem hús. Itt van, de nem hús. Kilóg a csapatból, jó fej különben, de nem hús. Azért szavaztam Lídiára, mert úgy érzem, hogy az nonsens, hogy valaki ilyen néve bennmaradjon. A külön díjat Tomi nyerte. Kérlek, vedd át. A Vérfarkas éjszakája könyvet, vonulj félre és fogyaszd egészséggel. Én azért szavaztam Dorisra, mert Tomival már 3-an lettek volna, akik szavaznak a mi csoportunkból Ibire, akik nem tudott volna összefogni Istivel, hogy bent tartsanak engem, ha mégis Somára szavazok. Azzal a célral, hogy ne ejthesse ki Mokit, akivel ha összefogunk, már 4-en lennénk, aki Babira szavazunk, és a... Pucus! Tessék! Ebben a feladatban te teljesítettél a leggyengébben. 3 Thomas Mann kötetet kellett összegyűjteni. De te túllépted a szintidőt, ráadásul az egyik Weiss Manfred életrajza volt. Kiestél. Kérlek, Pucus, add át az olvasójegyedet, hogy azt én megköbdössem és széttépjem. Ígyni. És most, Pucus, hagyd el a könyvtárt. Csá, köcsög, légy jó! Találkozunk a Herőcei Pitbull kupán. Szia, Pucus! Puszilom a fitness edződet! Szia! Survivor, a könyvtár. És most, hölgyeim és uraim, kezdődjék a végső összecsapás, a döntő. 2 ember van a rettegett olvasóteremben. De nem sokára csak egy marad. Foglaljatok helyet. Igen. Előttetek van egy-egy könyv. Nyissátok ki. Sunya, rosszul vagy?
Kicsit, de ha már eddig eljutottam, nem akarok kiszállni. Gyerünk, Sunya, gyerünk. Kerültetek-e már kapcsolatba könyvekkel? Sunya. Hát nem igazán. Persze nem is zárnám ki, hát nyitott vagyok, a mély búvárkodás is most kezdtem 2 hete. Babi. Hát, én egyszer eltévedtem a Tesco-ban, és a könyvosztályon lyukadtam ki. Hát ezt nem kívánom senkinek, ezt az érzést. Oké, tehát ismertetem a feladatot. Gyerekek, most nagyon nehéz dolog jön. Nyissátok ki a könyvet. Igen. Ady Endre verses kötet. Hú, hát ez nem igaz. Valami baj van? Ne, semmi, nem. Nem tudom, hát végül is ez már a döntő, de akkor is... Ha nyissátok ki a megjelölt helyen, csak bátran egy verset találtok. Babi, fordítva. Jó. Héja nász az avaron. Mi van? Mondom, héja nász az avaron, ez a címe. És van magyar címe is? Ez a magyar cím. Tehát a feladat, olvassátok fel ezt a verset szépen, hangosan. Nem, ez nekem sok, nem. De miért, mire számítottál? Azt hittem meg kell enni, vagy valami. Na Sunya, szedd össze magad és kezd el. Még ha valami olyan rabok legyünk, vagy szabadok, vagy ilyesmi, kezdje a Babi. Jó, Babi, tessék, Nem. Babi, előbb túl leszel rajta. Jó, nem tudok, szédülök, ám már az első szó is olyan furcsa. Mi a héja nász? Ugyanolyan szó, mint az, hogy árfolyam nyereség. Azért van különbség. Itt vonal van a közepén. Igen, az a kötőjel. Igen. Ilyesmi előfordul. Például abban is, hogy Addis Abeba vagyok. Jaj, ne, akkor már legyen ez a héja Jó. izéhez. Na kezdjed el, Babi, védj egy nagy levegőt és gyerünk. Hajrá, Babi, hajrá! Leveltem a melltartómat? Le, ha úgy könnyebb, le. Azt hiszem, eddig még ez bejött. Gyerünk, Babi, gyerünk, szorítok! Na, Babi. Héjanász a zavaron. Útra kelünk, megyünk az őszbe. Vi. Víjogva, nem baj, gyerünk tovább. Víjogva. Na. Sírva kergetőzve 2 lankaszárnyú héjamadár, újra vannak a nyárnak, csatognak az új héjaszárnak, dúlnak a csókos ütközetek, szállunk a nyárból űzve, szállunk valahol az őszbe, megállunk, fölborzolt tollal, jaj, anyukám! Szerelmesen ez az utolsó nászunk nekünk, hű! Egymás usába beletépünk, leülünk az őszíz a havaron. Ez az! Megcsináltam! Szép volt, Babi! Csubidázlak! Szép volt! Szép volt! Azért tudom. Hú, a kurva anyját, te szép! Azt gondoltam közben, hogy ne gondoljak semmire. Jaj, megcsináltam. Survivor, a könyvtár. Na, Sunya, föl van adva a lecke, te jössz. Hát nem tudom, végül is, hogy idáig eljutottam, az is szép, nem? De. Gondolj a fantasztikus nyereményekre, egy metálezüst telefon, mobil, egy légpumpás sportcipő és egy hétvége abban az öltözőben, ahol Robbie Williams készülődött a koncertjére. Ój, már érzem. Ne erőltesd, nehogy valami bajod legyen. Kus legyen, nehogy már ez a hülye picsa kiejtsem. Ez a beszéd, Sunya, tépjél rá! Héja, nász a zavaron. Útra kelünk, megyünk az özbe. Ezt ő is kiadta a víjat. Víjogva! Sira kergetőzve. Ja. 2 lanykat szárnyú. Héja madár. Na, Sunya. Új rablói vannak a nyárnak. Csatognak új héja szárnyak. Micsoda szavak, anyám, borogas. Hopp. Súly, dúlnak a csokos ütközetek, szállunk a nyárból űzve, valahol az őszbe megállunk. Össze-vissza sorok, beszarok, hát ez nem is egyforma. Gyerünk, Sunya, megcsinálod! Fölborzott tollal szerelmesen, ez az utolsó Nász nélkünk egymás húsába
beletépünk, és leülünk az őszi ava. Igen, megvan, igen. Ez az, bíztam benned. A rohadt élet. Én is örülök, de tényleg Ott, hogy egymás nagyon. húsába beletépünk, nagyon ráéreztél. Adi! Hölgyeim és uraim, nem született tehát döntés az utolsó fordulóban, mert mindkét versenyző kiállta a végső próbát. Ezért az önök szavazatai múlik majd, hogy ki lesz a nyertes. Kérem, telefonáljanak a megadott számokra, 680 forint plusz áfa percenként. És ha azt szeretnék, hogy Babi nyerjen, Igen. mondják azt a telefonba, hogy bú. Ha pedig Sunyát szeretnék győztesként ünnepelni, mondják azt, hogy bá. Bá! Tehát bú vagy bá, győzzön a jobbik, égjenek a telefonok! Adi! Azzal búcsúzom, hogy a jövő héten újabb játékunk indul, melynek címe... Survivor. A Zeneakadémia.